Hogyan jut egy átlagembernek eszébe elmondani egy verset nyilvánosan? Talán nagy klasszikusok közül Forrest Gumpot érdemes idéznem, aki azt mondta, hogy ő azért fut, mert kedve támad futni. Ennél talán kicsit komolyabb, ha jól tudom, Mallory, angol úriember mondta azt, hogy miért mássza meg az Everestet, és azt mondta, hogy azért, mert ott van. Én meg azért gondoltam, hogy elmondok egy verset, és lehet, hogy lesz még ilyen több is, mert egyik éjjel félálomban megjelent a fejemben ez a vers, és hát jött. Nem vagyok rendkívül művelt, nem tudok nagyon sok verseket, nem is szoktam egyébként gyakran olvasni verseket, valamennyit olvasok nyilván, de én nagyon-nagyon átlag alatti műveltségnek tartom magamat, de annak idején, gimis korunkban Krasznai tanár úr autokratikus módszerekkel odarakta elénk ezeket a verseket, és ha ő ezt nem teszi, akkor ezeket nem tudnánk. Úgyhogy csak köszönni tudom neki. És miért pont Jónás? Hát jó kérdés, mondhatnánk azt is, hogy miért Jónást választotta Babics azokban a vészterhes időkben, 1938-ban. Nekem Jónás egy nagyon kedves figura, ugyanis az a hiba a példaképekkel, és itt hozhatnánk sok mindenkit, de hősöket és profétákat a Bibliából, de hát maradjunk a Biblián egy pillanatra, mert Jónás is azt választotta. Csak jelzem, hogy nem vallási célzatú költemény, hanem emberi tanulságot hordoz, Jónás könyve Babicstól, hogy a hősök és a nagy proféták számomra elérhetetlenek. Olyan sziklaszilárdan állnak a hit talaján, megrendíthetetlenül haladnak az útjukon, amit én nem tudok elképzelni magamról, mint hogy azt sem tudom elképzelni magamról, hogy képes legyek Schifrin, Ligeti vagy Hirscher szintjén síelni. Jónás nem ilyen. Ő nagyon közel érzem magamhoz, mert hogy Isten elmondja neki, mi lenne a dolog, és mire kettőt pislant Isten, Jónás már ott sincs. Úgy eltűnt, mint szürke szamára ködbe, meglépett a feladata elől. Sokkal emberibb is, mint mi vagyunk. Tehát azt kell mondani, hogy Jónás még emberi kitartásban vagy minőségben egy picit még alattunk is, az átlagember alatt van, hiszen mondjuk én együtt érzek ezzel, mert én is egy csomószor elfutottam a feladataim elől, de néha legalább magamtól visszafordultam. De Jónás már ez föl sem merül, tehát ugye át se gondolja, nem mérlegel, nem fordul vissza, ő menekül, és egészen addig megy, amíg vissza nem pofozzák a feladathoz. Biztosan vehetjük, hogy ha Jónást nem pofozták volna vissza a feladatához, akkor ő nem csinálja meg. Pont. Tehát abszolút gyarló. Steve Jobsnak volt egy előadása, ahol ő arról beszélt, hogy az életünkben levő pontokat, sarokpontokat csak utólag tudjuk összekötni. Ő ugye nyilván a saját életét hozta példaként, hogy amikor ő kimaradt az egyetemről és kalligráfiát tanult, akkor abban a pillanatban az egy teljesen mellékes időtöltésnek tűnt, és utólag, amikor az Apple-t megalapította, akkor derült ki, hogy nem az egy sarokpont volt az életében. De ezeket a sarokpontokat nem tudjuk összekötni valós ábrává akkor, amikor történnek, sőt, egyébként azt sem tudjuk, hogy tényleg az adott történés sarokpont volt-e, vagy nem. Néha egy fontos történés lényegtelen, vagy jelenben fontosnak tűnő történés lényegtelen, és egy lényegtelen sarokpont, és fogalmunk nincs róla, hogy melyik micsoda, és az, hogy ez milyen mintázatot és ábrát rajzol ki az életünkbe, ezt meg csak utólag lehet összekötni és látni, tehát vissza kell néznünk. Nagyon érdekes az, hogy meg szoktam kérdezni mondjuk 30 éveseket, hogy mikortól számolják magukat felnőttnek. 18 éves koruktól? Mert hogy egy 18 éves kortól Magyarországon már felnőtt korú jogú valaki, és egy 18 éves megkérdezel, és azt fogja mondani, hogy ő felnőtt. És egy 30 éves azt mondja, hogy dehogy egy fenét, hát a 18 évesen még sehol nem voltam, még gyerek voltam. 25. Megkérdez egy 40 évest, és azt fogja, hogy 25 évesen még azt se tudtam, hol voltam arccal előre, 30 fölött. Tehát magyarul egy 20 évesnek 5 felnőtt éve van a fejében, 40 évesnek 10, stb. De ezek csak 5-10 évek, és ezekben az 5-10 években tudjuk a pontokat összekötögetni.
Minél távolabb, minél messzebbről néz vissza valaki, annál többet tud összekötni. Csak az a baj, hogy mire eljutsz odáig, hogy fölismered a pontokat és összekötöd, addigra meg már ott a nyugdíj. Na de azt szokták mondani, hogy egy politikusnak azért kell tudni a történelmet, mert a történelem mintázatai ismétlődnek a jelenben, és lehet következtetéseket és döntéseket alapozni arra, hogy mi történt ezelőtt. És miért érdemes olvasni a Bibliát? A Bibliával kapcsolatban akár hívő, vallásos valaki, akár nem, egy dolgot kell tudni. Azt, hogy ezt nem a múlt században írták. Nem érdekes az, hogy ezek tényszerűen megtörtént történetek, ez nem egy kronológia. Ebben az az érdekes, hogy ezeket emberek írták évezredek alatt. Hogyha mese és költötte valaki, akkor is az ezelőtt 1000 évekkel élt emberek élettapasztalatai fogalmazódnak meg ezekben a történetekben. Szinte az egyetlen kézzelfogható lenyomata írásban, minden nyelvre lefordítva, az elmúlt 1000 évek emberi, érzelmi, erkölcsi történéseinek és tapasztalatainak kirajzolja a pontokat. Átnézhetjük, és azt mondjuk, hát ezt ismerem. Ez bizony tényleg, pont így történt velem is. És a jövőre nézve korábban tudunk elkezdeni egy kicsit előre gondolkodni, tehát nem kell így megvárni a 70 éves korát valakinek ahhoz, hogy több mintázat legyen a birtokában, ha olvas ilyen dolgokat, mint a Biblia. Babics nem mai kommunikátor, véleményvezér. Valószínűleg ki is nyírták volna a Facebook komment hadai. Szerencsére 38-ban még nem volt Facebook. Nem a mostani 2-bites Facebook kommunikációt folytatja, ahol tényleg 6 szóval meg kell próbálni mindent leírni, és akkor az úgy jó. Ő kifejezi magát, használja a nyelvet teljes egészében, tudatosan néha régies nyelvet, néha újat, és azt gondolom, hogy ebből is lehet tanulni, hogy egy picit gazdagabban is fogalmazhatnánk, mint hogy a síelésben is, ha többet tudok és gazdagabb az eszközkészlet, amiben dolgozom, akkor szebb lesz a végeredmény. Ugyanígy a nyelvben is megvan. Én azt gondolom, hogy a nyelv építi az elmét, tehát ezért is saját önző hasznomból is elővettem és elmondtam, mert más az, hogy felmondja az ember azt a verset egy videóra, mintha csak úgy magának mondaná. Másképp kopog itt a komputer. És akkor az végére még egy apró tanulság, hogy Jónásnál nem kapjuk meg az emberi fejlődés katarzisát. Tehát ebben az egy nagyon érdekes történet, ez egy egyoldalas könyv a Bibliában, mint egyik Babics bővebben dolgoz fel. Jónás kényszerből lett próféta, kényszerként mondta el az intését, kényszerkéntből várta a végét, mert hogy nem volt mit tennie, és nem az van, hogy ő belátja az isteni tervet. És ő azért elkeseredett, mert Ninive nem pusztul el, és ettől az isteni terv sérül. Egy frászt, az önérzetét bántja, hogy ő azt mondta, hogy meg fog semmisülni, és nem semmisült, meghazudolták, ki is mondja. Hazudott a szava. És ennyi, ez nem jellemfejlődés, ez önzés. Tehát, hogy ő az isteni tervet is még mindig a saját bináris kapok, adok, saját érdekkörében nézi. A-nak az ellentéte B, pont. És Isten, a végtelen hatalmú, megtehetné, hogy kénköves, ménkűvel, óriási taslival lezavarja őt az alvilágba. Mert miért ne tehetné meg? Ráadásul joggal tenné meg, hiszen nem érezzük azt, hogy Jónás változott, fejlődött. Belátta, hogy nem jó cselekedett, vagy valami, nem. Tehát ő egyszerűen tényleg kényszerből van ott. És ezzel szemben Isten nem bosszút áll Jónáson. És ez egy nagy példa, főleg a mai bosszúálló világban, hogy leáll vele beszélgetni, és elmagyarázza neki, hogy az, hogy te ennyit látsz a világból, két pólusként, ez nem azt jelenti, hogy ennyi a világ.
Ez azt jelenti, hogy a te szűklátókörű világod ennyi. De a világ ennél több. Fizikai és időbeli terjedelemben is jóval nagyobb összefüggésrendszer a világ, mint amit te, Jónás, látsz. És te ebben elvégzed a saját feladatodat, de nem ez a lényeg, hanem az, hogy a világ egészében hogyan folyik, és Isten, aki átlátja a világot, de akinek nem tetszik ebben az Isten, akkor ő helyettesítse a világ rendező elveivel, vagy bármivel. Természeti katasztrófák jönnek, mennek, bolygók születnek és meghalnak, emberek és nemzedékek váltják egymást, és nem ebből áll a mi világunk. Mi azt gondoljuk, hogy ami most történik itt helyben, pénzügyileg, karrierben vagy politikában, ez a világ, nem. Ez 3 év múlva se ez lesz már. 10 év múlva, 100 év múlva pláne nem ez lesz már. Mi ebben ennyit látunk, és itt a végén derül ki, hogy ő elmondja, hogy nem ennyi. Te tedd meg azt a feladatot helyesen, amit neked kellene megtenni, de neked nem kell tudni, hogy mi lesz a nagy egész, azért nem kell tudni, mert nem tudhatod, mert egyszerűen egyetlen egy ember sem tud olyan bölcs és széles látókörű lenni, hogy átlássa az egész rendszert. Nem tudjuk, hogy állítólag idén erős lesz az El Niño, és akkor esni fog Argentínában a hó, és itt pedig hőhullámok lesznek, vagy nem. Mert ezt mondják, de senki nem tudja. Teljesen mindegy. A politika mindegy, a karrier mindegy. Egy dolog, erkölcsileg tegyük meg azt, amit tenni kell, és Babics ezt ki is mondja, ugye, hogy cinkosok közt vétkes, aki néma, atya fiáért számot ad a testvér. Az az érdekes, hogy te ott helyben megtetted-e a te dolgodat. És azt gondolom, hogy ez az egyoldalas bibliai történet Babics-féle kiszínezett változatában talán a mai eléggé mérgező közösségi média légkörben egy picit segíthet nekünk iránytűt tartani. Mert hogy akkora hangzavar van, hogy néha nem árt egy világító torony sem, ha van. A TikTok és a Facebook és a Instagram 30 másodpercben szeretné a figyelmünket kontrollálni, vagy inkább 10-ben. A YouTube 3 perc után látom a statisztikákon már elveszti az érdeklődést. Babicshoz 20 perc kell. Fölhasználhatjuk ezt a verset úgy is, és különösen úgy, hogy nem egy művész mondja el, hanem egy senki, egy hétköznapi ember, hogy fegyelmezzük magunkat, tartjuk a figyelmünket, gyakoroljuk a figyelem tartását egy adott témán. Akinek nem tetszik, amit elmondok, az rákeres az interneten, fönn van ingyen és elérhetően ugyanez a vers, és el is lehet olvasni, csak javasolnám. Egyfajta emberi gyakorlatként. Ennyi.